Szia! Na most figyelj! A numerológiában ugye a számok mutatják meg, hogy milyen feladattal születtünk le, vagy miért születtünk le. Persze sok minden mást is megmutat a numerológia, nem csak azt. Elkezdtem tanulni a rónákat nem olyan régen, és képzeljétek el, csodálatos világ, nagyon szép rendszer, és képzeljétek el, hogy a rónákhoz tartozó betűk is megmutatják, hogy milyen feladattal születtünk le. A keresztnevünkben ez el van rejtve, képzeljétek el. Tehát, hogyha a keresztnevedben van T betű, akkor most figyelj, mert el fogom mondani a jelentését. Ő itt a tejvaz rónája, Téristen rónája, egy harcos róna. Nekem is a keresztnevemben 2 darab T betű van. A harcossá válás útja kihívásokkal és a megvívott harcok általi beavatásokkal teli. Sokat kell tanulnod, többek között türelmet, éles eszűséget, gyorsaságot és rugalmasságot. Szilárdan kell hinned abban, amit védelmezel. Mindig a megoldásra és soha ne a problémára koncentrálj. Pontosan tudd, hogy a hiba nem bukás, csak egy lecke az őszinte szívű és alázatos keresőnek. A tejvaz rónája a tűzellemhez tartozik, a tűz az átalakulásnak a szimbóluma is. Tehát azt tanítja nekünk, hogy változz át, ne ragadj le, mert semmi új nem kezdődhet addig el, hogy a régi meg nem halt volna. Tehát a régit el kell engedni, és csak akkor tud megérkezni valami új. Ott van a belső erő, az elme, az akaratnak az energiája. Mutatja, hogy szükséges az állandó törekvés az átalakulás felé. Tehát a legmagasabb szintű tudás, tudatosságunkat jelöli. A csúcsa mindennek. Tehát a Téristen rónája, ez a harcos róna, a felfelé mutató nyíl még jelentheti azt is, hogy arra kell menni, tehát ott át kell vágni magad, át kell jutnod ezen a harcon, ahhoz, hogy tovább tudj lépni. És nagyon fontos, hogy ne fordulj vissza, ne torpanj meg, mert akkor nem érsz célt. Nézzünk egy angyalkártya üzenetet. Nézzünk, ha már itt van. Jó? Nézzük meg, hogy mi az az üzenet, amit átadhatok neked. Mi az az üzenet, amit neked ma hallanod kell? Milyen üzenetet kell eljuttatnom neked? Nézzünk egy üzenetet, hogy mit kell hallanod. Na nézzük. Mi az az üzenet, amit hallanod kell? Na lássuk. A tisztánlátásnak a kártyáját húztam ki. A szíveddel láss, ne az eszeddel. Sziasztok!